Elérkezett a következő, vagyis 2021-es adventi sorozatunk harmadik adása. Sokak szerint tojáslikőr nélkül nincs karácsony, így majd kókuszos tojáslikőrös kuglófot fogok készíteni, amit fel fogok dobni majd egy kis mázzal is. Készültem ma még nektek egy kis meglepivel is, amit rutinos nézőink már sejthetnek, hogy játékra fogunk titeket hívni, mint ahogy tavaly. Hogy ne legyen ennyire egyszerű a dolog, a tojáslikőrt is én magam fogom elkészíteni, de nem kell megijedni, nem lesz olyan nehéz. Kezdjük is a lényeggel, a tojáslikőrrel. Húsvétkor mutattunk már nektek olyan receptet, amihez tojáslikőr kellett, és ezt a sarokba kattintva meg is tudjátok nézni. Első lépésként felteszem a tejet, a tejszínt és a vanília örleményt melegedni. Amíg ez felforr, addig a tojások sárgáját porcukorral jó alaposan kihabosítom, majd ehhez hozzászedek egy keveset a forró teljes tejszínes vaníliás cuccból, alaposan elkeverem, majd ez mehet vissza a többi teljes részhez, jól összeforgatom habverővel, és 1-2 percig hagyom még melegedni. Nem kell megvárni, hogy felforjon, ez így lesz a jó. Leveszem a tűzről, kicsit még kevergetem, amíg hűl, és mehet bele a vodka, vagy esetleg más alkohol. Jól illik még bele a fehér rum, vagy a brandy, ez már rátok van bízva. Alaposan elkeverem, és félreteszem hűlni. Következhet a fő elem, vagyis a kuglóf. Ehhez először a kuglófformákat olvasztott vajjal szépen körbekenem, majd pedig szórok bele egy kevés zsemlemorzsát, és jó alaposan átforgatom, hogy minden irányba befedje az oldalát. Következhet a tészta. Ehhez először összekeverem a száraz összetevőket, vagyis a lisztet, a keményítőt, a sütőport és egy kevés kókuszreszeléket. A tojásokat felteszem habosodni, hozzárakom a porcukrot és a vaníliás cukrot. Megvárom, amíg jó nagy habosra keveredik a tojás, majd anélkül, hogy kikapcsolnám a robotgépet, vékony sugárban hozzácsurgatom a vajat, majd pedig a tojáslikőrt. Ebbe már csak egy habverő segítségével bele kell forgatni a száraz összetevők keverékét, és készen is vagyunk. Ezt beleöntöm a kis kuglóf formákba, jól elegyengetem benne, majd pedig 170 fokon nagyjából 50-60 percre beteszem a sütőbe. Úgy tudjátok ellenőrizni, hogy egy kést vagy egy villát szúrtok a kuglóf tésztájába, és ha már nincs rajta ilyen ragacsos nyom, amikor kihúzzátok, akkor készen is van. Érdemes még melegen kifordítani a kuglóf formából, és egy rácson hagyni, hogy egy kicsit kihűljön. Azt hiszem, félig meddig már le is buktunk a meglepivel, ugyanis láttátok, hogy mini kuglóf formákba is töltöttem a tésztából. Ahogy tavaly a Moszkva-ORS videónál, úgy most is nyerhettek tőlünk általunk készített kis ajándékcsomagokat. Ehhez nem lesz más dolgotok, mint ennek a videónak a Facebook posztja alatt válaszolni az általunk feltett kérdésekre helyesen, és már benne is vagytok a játékban. Néhány nap múlva pedig kisorsoljuk azt a 3 szerencsést, aki megkapja tőlünk a mini kuglóf csomagokat postán. Amíg még sül a kuglóf, addig elkészítem a kardamomos mázat is a tetejére. Ez lényegében egy fehér csoki ganázs, de hogy egy kicsit feldobjam ezt a viszonylag egyszerű vaníliás ízt, ezért tenni fogok bele egy kis kardamomot. Ehhez a tejszínt felteszem melegedni, majd amikor felforr, akkor ráöntöm a fehér csokira, öntök hozzá egy kevés tojáslikört, mehet bele a kardamom, ebből nem kell túl sok, hiszen elég intenzív, erőteljes fűszerről beszélünk. Óvatosan belemártom a botmixert ebbe a keverékbe, és úgy, hogy ne keverjek sok levegőt bele, elindítom. Elég addig turmixolni, amíg szép egynemű nem lesz, és már készen is van. Valószínűleg mire kihűl a kuglóf, addigra a máz is meg fog húzni, de semmi baj, mikróban könnyedén vissza tudjátok melegíteni folyósra. Ezzel már csak le kell önteni a kuglófok tetejét szép vékonyan, vagy akár az egészet, hogy befedje, ahogy szeretnétek. Én még megszórom egy kevés kókuszcsipsszel, és már készen is van. Jöhet hozzá a hideg tej, vagy pedig egy kis házi tojáslikőr. Ha valaki úgy szeretné elkészíteni, hogy gyerekek is ehessenek belőle, akkor egész egyszerűen hagyja ki az alkoholt a tojáslikőrös részből. Hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, ha ti is szeretnétek elkészíteni, akkor a videó alatti leírásban megtaláljátok a receptet. Ne felejtsetek el válaszolni a kérdésekre a videó Facebook posztja alatt, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!